Sziasztok! Eltelt egy hét, ránézzünk a szeretett szemére, hogy mi van nála, mi van vele, mirin gondolkodik, mit érez, úgy általában, és mit érez és gondol veletek kapcsolatban. Akkor kezdjünk is hozzá, lássuk, hogy mi a helyzet jelenleg a szeretett személlyel, mi a helyzet vele. Lássuk, mi a helyzet vele, akire most gondolsz. Mi a helyzet vele? Mint látható, kijött a bíró, az örvendezés, a lelkész, a pénz és a tolvajlapja. És most itt rengeteg gondolat jött egyszerre. Egyrészt ugye ez egy döntéshelyzet, lehetséges egyeseknél. De az is lehet, hogy ez egy olyan helyzet, amit igazából az univerzum, az égiek, a sorsa irányít, és csak ilyen kis örömöket engednek neki. Ez az egyik variáció, mert hogy ez látszik. A másik variáció az, hogy ő van egy döntéshelyzetben, de nem akar dönteni, ezért inkább ilyen apró örömökbe menekül, tehát jót eszünk, iszunk, elmegyünk a haverokkal, ide-oda, bulizunk. Tehát ez a két verzió az, ami ebből kapásból eszembe jutott. A lelkész pénz tolvajról pedig megint csak két választás vagy verzió jött, vagy ott lehetne néhány áron, hogy mivel középen van a lelkész, ezért lehetséges, hogy egy nagyon mély kapcsolódásra van most valakivel, és ez a központi téma az ő életében. De az is lehet, hogy nagyon arra fókuszál, hogy a pénzzel kapcsolatosan hova tűnt a pénz, ellopták, őt kirabolták, tehát hogy egész lelke mélyéről sajnálja azt a jelenlegi állapotot, hogy nincs pénze. És a harmadik verzió pedig az lehet, hogy hogy azt éli meg, hogy ő egy nagyon mély lelki kapcsolatban volt, inkább volt, mert hogy az megszűnt az életében, és ezt ő nagyon hiányolja. Tehát itt most, akik nézitek, itt most három szituáció is lehetséges ezzel a három lappal kapcsolatban, és elég eltérő, de mindjárt rákérdezünk a lapokra, hogy mit mutatnak. De attól függetlenül, hogy mi fog kijönni, ezek ha jellemzők a te szeretett személyedre, akkor valószínűleg lesz számodra valamilyen információ a későbbiekben is. Lássuk akkor, mit jelent itt a bírólapja. Mit jelent az ő helyzetében a bírólapja? A bíró kijött rá a hamisság, a szerelmes nő, a gyermek, a bosszúság, az özvegyember és a hűség. És itt most arra gondolok, hogy ő tudatosult benne, szembesült azzal, hogy ő hamis álnok volt az ő szeretett nőjével kapcsolatban,
ha férfiről van szó, ha nőről van szó, akkor fordíts meg, kérlek. Tehát, hogy a bíró itt azt az élethelyzetet mutatja, hogy ő neki szembesülni kellett azzal, hogy ő nem volt őszinte, nem volt tiszta a szeretett nővel kapcsolatban, és erre rá kellett döbbennie, és ez benne nagyon felkavarta őt, nagyon nagy belső felismerést és problémát okozott ennek a felismerése, és végtelenül magányosnak érzi magát a jelen helyzetben. Nem azt érzem, hogy a szerelmes nő csapta volna be őt, bár egy-két esetben talán lehetséges, hogy erre döbbent rá, hogy őt becsapták, és akkor új életet kezd, ami nem annyira szimpatikus számára, de inkább azt érzem, hogy ő rádöbbent, hogy ő nem volt őszinte, de nem akar ezzel szembesülni. Tehát mérhetetlenül nagy belső vívódást él meg, harcokat, küzdelmeket. Elképzelhető, hogy nem csak belső, hanem a környezetével is nagy csatározásokat vív, de ettől függetlenül ő a jelenlegi helyzetében eléggé kitartó. Tehát lehet neki valami olyan hitrendszere, olyan szüleitől kapott mintája, ami őt arra készteti, hogy neki ott kell lenni. És nem biztos, hogy csak a szüleitől kapott mintája, lehet, hogy a családja eléggé bántalmazó, abúzív környezet, és ezt nem csak fizikailag lehet értelmezni, hanem hogy olyan manipulatív módszerekkel láncolják őt a jelenlegi helyzetbe, amit ő egyrészt nem vesz észre, másrészt, ha mondják neki, azt nem hiszi el, mert ő elhiszi azt, hogy őt szereti a családja. Mert ő szereti őket, és azt feltételezi a saját nézőpontja szerint, hogy más is ugyanúgy szereti, ahogy ő a másikat. Persze ez csak mindig a mi nézőpontunk, de ő ebben a kelepcében van, és ezért nem tud most mozdulni, és ezért érzi nagyon magányosnak magát, mert valójában a környezetével neki egyirányú interakciója van, és az őt nem elégíti ki. Jó, lássuk akkor, mit jelent itt a lelkészlapja. A lelkészlapja mit jelent itt az ő helyzetében? A lelkészlapja kijött rá a veszteség, a ház, a féltékenység, a szerelem, a katonatiszt és a reménylapja. És tulajdonképpen ez itt föl van sorolva az előbb, amit elmondtam, AB verzió, mert ugye a veszteség és a házlapjával azért érzi magát meglopva, lélekben mindenképpen, mert hogy a jelenlegi szituációja olyan, mintha neki le kellene mondania a házról, a vagyonról, az értékeiről, az, ami számára fontos volt, a stabil helyzetéről, az olyan, mintha úgy érzi, mintha kihúzták volna a lába alól a talajt. Otthontalan, a levegőben lóg, nem érti, hogy mi történik, és lelkileg ez nagyon megviseli. A féltékenység és a szerelem lapja, ugye a féltékenységre megkérdeztem, hogy mi az, amitől fél, kijött rá a szerelem, és arra is megkérdeztem, hogy hát még mi a szerelemmel kapcsolatban, és a katonatiszt és a reménylapra
lapja, tehát, hogy az anyagi veszteség az egyik, ami az ő lelkét most nagyon nyomasztja, a másik pedig az a félelem, hogy a szerelmi élete, a szerelme, a szerelmetes érzései, a szeretet érzését, az eltávolodik tőle. Az hogy eltűnik az életéből, és ez az a félelem, ami őt mardossa belülről, és ez elég komoly problémát okoz a számára. Jó, akkor lássuk azt, hogy milyen gondolatai vannak ő neki most, jelenleg, úgy általában véve tudatos és tudatalatti szinteken megnézzük, mi foglalkoztatja őt pillanatnyilag. Megnézzük, hogy mi foglalkoztatja őt pillanatnyilag. A tudatos gondolatait fogjuk most először megnézni, tehát az ő tudatos gondolatait mi köti le jelenleg, lássuk. Mi köti le jelenleg az ő tudatos gondolatait? Lássuk. Mi köti le az ő gondolatait? Mi köti le az ő gondolatait? Kijött rá ugye a veszteség, az állandóság, az utazás, a szerencsétlenség és a katonatiszt. Hát ez a veszteség, állandóság, ez ugye az előbbi kirakásban ott a lelkésszel kapcsolatos lapokra utal, tehát hogy ő úgy érzi, hogy ő egy lúzer. Minden szinten, mindent elveszít, semmi nem működik jól, akárhova megy, állandóan a veszteséget tapasztal, állandóan szerencsétlenséget él meg, akármiben fog, minden balul sül el. Tehát ő pillanatnyilag ezeken gondolkodik, hogy ez hogyan van most, ez miért történik így, a munkájában is szerencsétlen, egészen úgy tűnik nekem, mintha nem lenne munkája, és semmi nem sikerül. Egész egyszerűen azon gondolkodik, hogy ez meg hogy lehet, hogy semmi nem sikerül. De lássuk, mit jelent itt a veszteség lapja. Mi ez a veszteség itt? Én meg nem tudom, mitől kapar a torkom, amióta elkezdtem ezt a kirakást. Kijött rá az özvegyasszony, a pénz, az ellenség és az üzenet lapja, és az özvegyasszony itt jelölhet egy idősebb nőt is, de jelenleg én inkább azt gondolom, hogy ő a magába fordulását jelöli itt. És nem az, és kijöhetett volna az özvegyember is, de a két lap között azért árnyalatnyi eltérés van, mert hogy az özvegyasszony az azért kutakodik a környezetében, hogy milyen lehetőségei vannak, míg az özvegyember annyira magába fordul, hogy még csak az sem. Ezért én azt gondolom, hogy ő most ugyan nagyon magányosnak érzi magát, de még nem adta fel. És az ellenség üzenettel ez nekem arra utal, hogy ő saját magában számba veszi, saját magával kommunikál, és számba veszi azokat
a negatív tényezőket, ami őt ide jutatta. Én nekem most a gondolataival kapcsolatban, a veszteséggel kapcsolatos érzés gondolatvilágában ez jön, hogy ő neki ez a veszteségérzés egyfajta belső munkát indított el, és az, hogy özvegyasszony jött ki a magányérzetre, és nem az özvegyember, az egy előrelépést jelent. Jó, lássuk, mit jelent itt az utazás. Mit jelent itt az utazás az ő gondolataiban? Az utazás mit jelent az ő gondolataiban? Mit jelent az utazás az ő gondolataiban? Kijött rá a hűség, a betegség, a hamisság és a lelkészlapja, és én azt gondolom, hogy ebben a sok elgondolkodásban ő rájött arra, hogy amit az előbb is mutattak már a lapok, hogy ő nem volt őszinte senkivel. Te hűséget mutatod, de az igazából betegség volt, tehát hogy úgy olyan, mint amikor a gyerek betegnek tetteti magát, csak hogy ne kelljen iskolába vagy óvodába menni, és ez egy ilyen tettetett hűség az ő részéről, viszont mélyen a lelkében ő kénytelen elismerni, hogy ez hazugság. És én nekem ezt mutatják a lapok, hogy az utazással, a szerencsétlenségbe erre jött rá, hogy ő neki fel kellett ismerni nem csak azt, hogy ő miért magányos, és mit veszít, és mi történt vele, hanem azt is, hogy ő hogyan csapta be saját magát, lehet, hogy éveken, évtizedeken keresztül, és most szembe kell nézni ezzel. És lássuk most akkor még itt, hogy mit jelent itt a katonatiszt. Ez a munkára, vagy mire vonatkozik ez a katonatiszt itt a sor végén az ő gondolataiban. Kijött rá a szerelmes nő, a házasság és a szerencse lapja. Na most, ha ő független, akkor ez azt jelenti, hogy ő távol van az ő szerelmétől, viszont nagyon szerencsésnek érezni magát, hogyha ez változna, és végre egy tartós együttlét valósulna meg közöttük. Igen. Tulajdonképpen ez van az ő gondolataiban, hogy ez a szerencsétlenség itt jelenleg azt is jelenti, hogy ez a távolság, a szeretett nőtől való távolság, az számára felér egy szerencsétlenséggel. És nagyon reménykedik a szerencsében, a sorsban, hogy még lehetnek ők hosszú távon tartósan együtt. Jó. Megnézzük akkor az ő tudatalatti gondolatait. És a pakli alján, ahogy így szedem össze a lapokat, a szerelem lapja van, a találkozás, a halál és az özvegyember. Tehát, hogy én nekem az jön, hogy ő, amit az utoljára mondtam, hogy ő a szerelmes nőjétől távol van, és ő ezt nagyon-nagyon fájlalja. Az ő szíve hölgyétől távol van. Lássuk akkor az ő tudatalatti gondolatait, hogy mi van az ő tudatalattiában, mi az, amivel nem akar pillanatnyilag még foglalkozni, bár látjuk, hogy elkezdett ő nagyon mélyen magába figyelni,
De megnézzük, hogy mi van az ő tudatalatti gondolataiban. Tudatalatti szinteken ő mit él meg. Tudat alatt mit él ő meg, mi az, amivel ő még nem akar olyan nagyon szembesülni. Ismét a veszteséggel kezdünk, most a remény lapja követi, nem az állandóság, az ellenség, a szerelmes nő és a halál. És ez a tudatalatti gondolataiban a reménytelenséggel nem akar ő szembesülni. A tudatos gondolatainál ugye láttuk, hogy ő full vesztesnek érzi magát, tehát teljesen, minden szinten azt érzi, hogy ő egy kókler, semmire sem jó. Itt a tudatalattiában pedig nem akar szembesülni azzal, nem akarja elismerni, hogy ő reménytelen, hogy ő a reményeit is feladta, nem akar szembesülni ezzel az ellenséggel, akit megnézünk, hogy ki az ellenség, aki esetleg az ő reményei és szerelme közé áll, és nem akar szembesülni ezzel a halállal, amit megint csak nem tudom, kire vonatkozik, vagy milyen átalakulásra vonatkozik, mert ugye lehetséges az, hogy szembenéz ugyan magával, megállapítja, hogy hazudott, és nem csinál vele semmit. Utalhat a halál arra, hogy át kellene neki ezt formálni, át kellene változtatni magában, megállapítja azt, hogy mit csinált rosszul, akkor az átformálás azt jelenteni, hogy megállapítja, hogy hogyan kellene jól csinálni. Tehát például, hogyha azt mondom, hogy távol van a szerelmes nőjétől, akkor a halállapjával azt jelenti az átformálás, hogy akkor neki el kell dönteni, és meg is lépni, hogy akkor innentől kezdve nem lesz távol, hanem közel lesznek egymáshoz. No, de akkor megnézzük, hogy milyen reményei vesztek neki el. Tehát a veszteség lapjára kérünk itt a tudatalatti gondolataiban, hogy mi az, amit ő reményvesztettségnek érez, mit gondol a tudatalattiában, bocsánat. Ismét a gondolat. Kijött rá ugye a gondolat, a szomorúság, a házasság, a találkozás és az állandóság. És én nekem ebből most az jön, hogy a reményvesztettség, hogy ő úgy gondolja, hogy az ő szomorúságának legfőbb oka, hogy állandóan elmaradnak a találkozások. A szerelmes nőjével gondolom, de vagy ha van egy tartós kapcsolata, akkor ott állandósultak azok a helyzetek, amelyek szomorúságban végződnek, beszélgetések, vagy bármilyen kisebb összejövetelek a családon belül, az mindig valamilyen szomorúságban végződnek, és ez őt reménytelenségig elszomorítja. Lássuk, mit jelent itt az ellenség lapja. Ki vagy mi az ellenség, mit okoz itt ebben a helyzetben, az ő tudatalattiában az ellenség. Az ellenség. Kijött rá az örvendezés, az ajándék, a szerencsétlenség és a vágyakozás.
És ez olyan, mintha ő azt gondolná, hogy nagyon szenvedélyes vágy van benne. Nagyon mélyen, nagyon vágyik rá. Az lenne számára a ne tovább, a dolgok ne továbbja, hogyha ez beteljesülhetne, és ez nagyon nagy örömmel tölteni el, de ezt ő úgy gondolja a tudatalattiában, hogy ezt ő nem engedheti meg magának. Tehát, hogy ez ilyen, ez balgaság. Tehát ilyen nincsen, hogy valakit ennyire kívánjon az ember, nem lehet valakit ennyire szenvedélyes vággyal vágyni rá. Szóval, hogy ez így ellentmondást okoz benne, és mivel a szerelmes nő követi, tehát a szerelmes nővel kapcsolatban vannak benne ezek a vágyak, ezek a elképesztő mélységű, nagyságú fizikai vágyak. Lássuk akkor, mit jelent itt a halállapja. A halállapja, mit jelent itt a halállapja? Ugye az előbb mondtam, hogy ez a gondolatai, a tudat alatti gondolataiban a halállapja mit jelent. Kijött rá a kevés pénz, a betegség, az utazás, az özvegy ember, a féltékenység és a szerencse lapja. És ebből az jön nekem, hogy amit az előbb is már mondtam, hogy ugyan magában néz, de nem vonja le a konklúziót. Nem hajlandó meglátni azt, hogy mi az, amin neki változtatnia kellene, és állandóan csak azon jár az agya, így tudat alatti szinteken is, hogy ő milyen magányos. És a félelmeit az egyetlen a sorsba vetett, a szerencsébe vetett hite az, ami módosítja, tehát, hogy ő nagyon nagy félelme van, nagyon-nagyon abban gondolkodik, hogy ő magányos lesz, bármi is történik, és csak mondjuk így, csak a Jóisten segíthet már rajta. És nem látja meg, hogy valójában ő segíthetne magán, de majd még meglátjuk, hogy hogyan. Jó, akkor megnézzük most azt, hogy milyen érzései vannak neki. Ezt csak egy szinten nézzük, az ő bevallott érzései szintjén, mert látjuk, hogy azért például a gondolatainál is nagyon hasonló a tudatos és a tudatalatti gondolatai, ezért ha a lapok nem indokolják, akkor nem fogunk külön rákérdezni azokra az érzésekre, amikkel ő nem akar szembesülni, de ha igen, akkor arra is rákérdezünk, de most először az ő érzéseire kérdezünk rá, azok az érzésekre, amikkel ő szembesül, amit ő hajlandó elfogadni magában érzéseket. Milyen érzések vannak most ő benne? Megkérdezzük, hogy milyen érzések vannak ő benne most. Milyen érzések vannak ő benne most? Milyen érzések vannak ő benne most? Kijött az ajándék, a hűség, az üzenet, az utazás és a látogatás lapja, és nekem most így az jött ki, hogy ez a múlthoz való ragaszkodás, az mérhetetlenül erős benne.
Ugye már az előbb is volt a gondolatainál olyan, hogy vagy a helyzeténél, az egyiknél, hogy őt nagyon befolyásolják azok a minták, amelyeket ő megtanult a gyermekkorában, és vagy amiket a környezetében elfogadottnak tartanak, és ez őt mérhetetlenül befolyásolja, és úgy van vele, hogy ő tűzön vízen át emellett ki akar tartani. Bármi történik, ő hűséges. Tehát nekem ez ilyen nagyon merev, nagyon vaskalapos érzésként jön most, hogy ő bármi áron kitart. És most olyan is jött itt hirtelen, hogy lehet a környezetében lehetett olyan, elhangozhatott olyan mondat, hogy egy női hanggal hallottam, hogy ilyennel manipulálják őt, bocsánat, a fejemben, most így, ahogy beszélek közben, ilyen impulzusok jönnek, hogy azt mondták neki, hogy úgy is tudom, hogy magamra akarsz hagyni, és ezt úgy olyan hangszínnel mondják neki, amivel őt hát nagyon manipulálják, egyértelműen. És ugye üzenet van középen, ez megint arra vonatkozik az érzéseknél, hogy ő egyrészt magában nagyon sokat vívódik, másrészt pedig ezek a mondások, amit a környezete mond neki, amivel őt megpróbálják emlékeztetni arra, hogy mi a kötelessége. Ugye itt a hűség ajándéknál is az jött ki, hogy ő neki kötelessége kitartani, és neki a válasza erre az, hogy én bármi áron kitartok, és itt maradok, mert én ezt vállaltam. És az üzenetlapjával ezek jönnek most én nekem. Ugyanakkor az érzéseiben ott van benne, hogy ő végtelenül szeretne találkozni valakivel, rohannal, és várja azt az alkalmat, amikor ő megteheti, hogy ő ezt a találkozásra elmenjen. Mindjárt rákérdezünk, hogy ez mit jelent. Lássuk, hogy mit jelent itt az ajándéklapja az ő érzéseiben. Mit jelent az ajándék az ő érzéseiben? Mi az ajándék az ő számára? Az ő érzéseiben mi az ajándék? Mi az ajándék az ő érzéseiben? Kijött rá a gondolatok, a betegség, a vágy, a ház és a váratlan öröm. És ezek a lapok nekem azt mondják, hogy ő érzi, hogy ez beteges szinten van ez a gondolat. Tehát, hogy ő, amit már az első kérdésén is kijött, hogy ő magában néz, és látja, hogy ez nem normális, ahogyan ő ehhez a helyzethez viszonyul, hogy mennyire vágyik a környezetének az elismerésére, arra, hogy teljesítse az ő kérésüket, hogy ez nem normális. És nagyon a legváratlanabb körülmények között csapnak le rá, úgymond ezek a manipulációs mondatok, vagy technikák. Láttam olyat, hogy a felnőttkori gyerekek azzal manipulálják a szülőket, hogy
kiskori képeket mutatnak, amikor még boldogság volt, meg kicsik, meg aranyosak voltak, és akkor a felnőtt szülő, aki éppen a nagy lelki átalakuláson megy keresztül, neki kénytelen ezzel az érzelmi zsarolással szembesülni, amit a gyerek művel vele. És nem tud vele mit csinálni, illetve tud, de az nagyon fájdalmas, és ezért inkább azt mondja, hogy nem tud vele mit csinálni, mert hát ő nagyon szereti a gyerekét, és igen, tényleg nagyon szereti a gyerekét, de ettől neki, ha át kell alakulnia bizonyos dolgokban, akkor át kell, és akkor ezt a fájdalmat be kell vállalni. De még nem tart itt, úgy látszik, hogy ő ezt felismerje, illetve hogy bevállalja. Lássuk, mit jelent itt az üzenetlapja. Az üzenet itt mit jelent? Az üzenet mit jelent? Ellenség, pénz, házasság és szomorúság jött ki rá, és amit mondtam, hogy ő úgy érzi tulajdonképpen ezekkel a kommunikációkkal, úgy érzi, hogy ezek számára negatív hatással vannak. Őt ezt így nem látja, nem biztos, hogy belátja, hogy őt ezzel manipulálják a pénzzel, a vagyonnal, a családdal, ha van neki tartós kapcsolata, akkor ott az játszhatja el, hogy milyen szomorú, hogy ő így viselkedik, és tulajdonképpen ez az, ami az ő érzéseiben megjelenik. És megnézzük, hogy mit jelent itt ez a látogatás lapja, az ő érzéseiben, mit jelent itt a látogatás. Mit jelent a látogatás? Kijött rá az örvendezés, a bíró, a remény, az özvegyasszony, a tolvaj és a szerelem lapja. Nekem ebből az jön, hogy ugye nagyon szeretne látogatást, nagyon szeretné megélni azokat a boldog pillanatokat, amire ő vágyik, de, és itt megint nem a döntést érzem, hanem azt, hogy az élet arra kényszeríti őt, vagy a sors azt hozza számára, hogy ő most ezt nem teheti meg, de nagyon reménykedik abban, hogy az ő, hát a szívehölgye mondjuk idősebb, akkor itt azt jelenti ez az özvegyasszony tolvaj szerelem lapja, hogy az ő szívehölgye hölgyéből nem tűnik el a szerelem, az iránta érzett szerelem. Ha viszont te nem vagy idősebb, hanem például ez a családjában lévő idősebb nőre vonatkozik, akkor pedig azt jelenti, hogy ez az idősebb nő reménykedik abban, hogy ez a szerelem végre, ez a személy és az ő szeretett nője között, az végre eltűnik ebből az életből, az ő életterükből, és végre megszabadulnak tőle. És ezt is így az élettől, a sorstól várják. Tehát ezek az érzések befolyásolják a szeretett személyedet jelenleg. Jó, akkor most szerintem inkább azt nézzük meg, hogy veled kapcsolatosan neki milyen gondolatai vannak. Úgy gondolom, hogy
eléggé kiveséztük őt, de azt nem, hogy veled kapcsolatosan milyen gondolatai vannak neki, hogy veled kapcsolatosan ő neki milyen gondolatai vannak. Ezt egy másik paklival rakom. Az új paklival, amiben minden lap benne van. Veled kapcsolatosan neki milyen gondolatai vannak? Mit gondol ő rólad most? Milyen gondolatai vannak neki most veled kapcsolatosan? Milyen gondolatai vannak neki veled kapcsolatosan? Amikor ezt a paklit fölvettem, akkor azért vettem új paklit, hogy a szerelmes férfi is hadd tudjon kijönni. És a veled kapcsolatos gondolatainak a középpontjában ő, mint szerelmes férfi van. Tehát ezért vettem új paklit, hogy ez pont így tudjon kijönni. Kijött rá a pénz, a katonatiszt, a szerelmes férfi, a hamisság és az utazás, és az ő gondolataiban veled kapcsolatosan azt gondolja, hogy te egy nagyon nagy kincs vagy, de nagyon távol vagy tőle, és ő, mint szerelmes férfi, ez hülyeség. Tehát ő nem szerelmes férfi. Tehát ő nem úgy akar rád gondolni, mint a te párodra, viszont nagyon szeretne menni hozzád. Ez az ő gondolataiban jelenleg. De rákérdezünk, hogy mit jelent itt a katonatiszt az ő veled kapcsolatos gondolataiban. Mit jelent itt a katonatiszt? Miért van itt a katonatiszt az ő veled kapcsolatos gondolataiban? Az ő veled kapcsolatos gondolataiban miért van itt a katonatiszt? Kijött rá a lelkész, a szerelem, az özvegyasszony és a ház. Én nekem ez azt mondja, hogy ő úgy gondolja, hogy bár távolság van köztetek, de ez egy nagyon mély lelki szerelem. Nagyon nagy, nagyon mély szerelem, és nem csak fizikailag. És ez a hamisság lapjával tulajdonképpen ugye ez ellentmondást mutat, de ez számomra teljesen egyértelmű, hogy ő össze van teljesen zavarodva, és hol ezt gondolja, hol azt gondolja. Tehát amikor ő meg akarja győzni magát arról, hogy ez a veled való kapcsolata, hozzád fűződő kapcsolata ez semmi, amikor nagyon menni szeretne, mondjuk, inkább így mondom, tehát amikor nagyon vágyik rád, amikor ő olyan pillanatban, olyan periódusban van, akkor ezzel nyugtatja magát, hogy ez hülyeség, ilyen nincsen. Ugyanakkor meg mélyen magában azért ezt tudja, hogy ez egy nagyon mély kapcsolódás, és hogy ebben a kapcsolódásban nagy szerepet játszik egy az otthonában lévő harmadik személy, aki miatt ez a távolságtartás van. Aki miatt ez a távolságtartás van. És akkor megnézzük, hogy mit jelent itt a hamisság lapja.
Mi a hamisság lapja? Itt az ő gondolataiban veled kapcsolatosan. Mi itt ez a hamisság? Mi ez a hamisság? Kijött rá a találkozás, örvendezés, veszteség, szomorúság, halál, ellenség, tolvaj, gondolatbíró és váratlan öröm. És amit már az előbb is mondtam, hogy ő nagyon szeretne találkozni, vagy szeretett volna már korábban is találkozni, de nem jött össze. Emiatt ő nagyon szomorú, és ő úgy döntött, hogy már nem is agyal ezen. Mert állandóan úgy érzi, hogy állandóan közbeszól az élet, és állandóan arra most ez a szó jut eszembe, hogy predesztinálja az élet, ennek a magyar megfelelőjét keresem. Tehát állandóan abba az irányba viszi őt az élet, hogy zárja már le ezt a dolgot, és ezeket a belső csatározásokat vívja meg fejben magával, hogy döntsön végre, vagy ne döntsön, vagy mi legyen. És ezek a hamisságok, amiket ő időről időre elsorol magának, hogy miért nem működhetne ez a kapcsolat, miért nem kellett, hogy találkozzatok. Tehát mindenféle indokot, magyarázatot talál arra, ami történt, vagy amiért nem valósítja meg azokat a dolgokat, amiket ő valójában szeretne, valószínűleg te is. Tehát ez a hamisság itt erre vonatkozik. Rákérdezünk, hogy mi ez az utazás lapja itt ebben a gondolatvilágban. Kijött rá a levél, a bosszúság és az üzenet, és ez utalhat nekem arra is, hogy volt köztetek egy olyan kommunikáció, ami egyrészt vagy ti vitáztatok, vagy valamilyen vitát gerjesztett benne, vagy körülötte, és nem is kicsi vitát, mert elég nagy súlya volt abban, hogy mondjuk nem jött létre ez a kapcsolat, vagy elég nagy súlya van abban, hogy nem lehet találkozás, mint amit ő szeretne jelenleg. Jó, megnézzük akkor veled kapcsolatosan, milyen érzései vannak, milyen érzések vannak benne veled kapcsolatosan. Ezt nézzük most meg, hogy veled kapcsolatosan milyen érzései vannak. Milyen érzések vannak benne az általad szeretett személyben, veled kapcsolatban. Milyen érzések vannak benne? Milyen érzések vannak benne? Milyen érzései vannak veled kapcsolatban? Kijött rá a betegség, a kevés pénz, a katonatisztaház és az örvendezés. Hát ez így első ránézésre elég felszínes érzéseket jelent, ha már nevezhetjük örvendezést érzésnek.
azt érzi, hogy távolság van köztetek, nem is annyira, nem is kellene ennyire ezzel foglalkozni, mert már ez beteges, hogy ő mindig csak rád gondol, tehát, hogy így elbagatelizálja ezeket az érzéseket. Nekem egészen úgy tűnik, hogy ez csak a felszín, az, amit ő bemer ismerni magának érzéseket. De lássuk, hogy mit jelent itt a kevés pénzlapja. A kevés pénzre kijött az özvegyember az üzenet, a tolvaj és a lelkész. Na ez már nem azt jelenti, hogy neki nincsenek mély érzései, mert hogy nagyon magányosnak érzi magát, nagyon hiányzik neki az, hogy eltűnt közöttetek a kommunikáció, mert sok esetben ez lehetséges, hogy még nem is beszéltek. Viszont ez ő neki nagyon hiányzik, ezek a mély beszélgetések, amiket ti együtt tudtatok korábban megtenni. Lássuk, hogy mit jelent itt a házlapja az ő érzéseiben. Mit jelent itt a házlapja az ő érzéseiben? Mit jelent a házlapja az érzéseiben? Kijött rá a vesztesség, a gondolat és a remény. Hát nekem most így az ugrott be elsőre, hogy ő abban reménykedik, hogy nem kell neki választani a háza és közted. Ő neki ezek a reményei. Pillanatnyilag a gondolati szinten van. Megnézzük még az örvendezést, hogy mit jelent itt. Milyen felszínes örvendezés. Állandósultak nála ezek az otthoni viták, ugye kijött rá a házasság, a bosszúság és az állandóság. Tehát itt a ház az örvendezés lapjával, ugye ezt is jelenteti az ő érzéseiben, hogy ha rád gondol, az legalább valamilyen kis reménysugarat ad neki a szép és jóra, mert egyébként otthon, ahol ő van, csak a veszekedés van, csak az egymásba belerugunk kvázi. Szóval, hogy itten csak a bántalmazás, a verbális és egyes esetekben a fizikai bántalmazás is. Mivel nem jött ki, de rengeteg utalás jött arra, hogy azért itt több is van, mint ami látszik. A pakli alján, a csomag alján a szerelmes nővel, bíróval és a halállal. Megkérdezzük azért azt, hogy mi van az ő tudatalatti, el nem ismert érzéseiben irántad, milyen be nem ismert érzései vannak is irántad, mi van ott benne mélyen irántad, milyen érzések vannak mélyen benne te irántad, milyen érzései vannak veled kapcsolatban ott mélyen te irántad. Kijött rá a gyermek, a házasság, a veszteség, a halál és az özvegyasszony, és ha te vagy az idősebb, akkor te rád vonatkozik, hogy itt az özvegyasszony,
Ha neki van családja, és mondjuk ott van gyermek, akkor az ő be nem vallott érzéseiben nagyon benne van, hogy ő szeretné, hogyha ez a vállás meg lenne, de a gyerekeit azt nem szeretné így ezzel együtt elveszíteni, a vállással együtt. Ha nincsen gyereke, akkor pedig veled kapcsolatos érzéseinél az abban reménykedik, az van benne, hogy nagyon szeretne egy újra kapcsolódást, vagy egy új alapokra helyezett kapcsolódást, amikor már nincs meg ez a házassággal, vagy tartós kapcsolattal, vagy az otthonában lévő veszteségérzések, amikor azok már lezárultak. De lássuk, mit jelent itt a gyermeklapja. Gyermeklapja mit jelent itt? Kijött rá a betegség, a szerencsétlenség és az örvendezés. Ebből most nekem az jön, hogy ha van gyermeke, akkor azok akadályozzák meg, hogy ő megélje ezt a szenvedélyes örömöket veled kapcsolatban. És megkérdezzük, hogy mit jelent a házasság. Mit jelent a házasság itt? Kijött rá az üzenet és az állandóság, ami azt jelenti az érzéseinél, hogy nagyon szeretné, hogyha állandóan tudnátok beszélni. Tehát, hogy rendszeresen, sokat, nagyon hiányzik, ez már többször kijött neki, hogy nagyon hiányzik a veled való beszélgetése. És mit jelent itt a halál lapja? A halál. Kijött rá a remény, a váratlan öröm és a hűség. Ez azon túl, hogy ugye megszűnjön ez a tartós kapcsolódás, vagy ez a veszteség helyzet az életében, ugye ez a jelenlegi helyzet, a jelenlegi gondolatait ezzel kezdődött, hogy veszteséglapja. Tehát ez a veszteséges állapot, amiben ő most magát érzi, szeretné, ha megváltoznának, méghozzá úgy, amiben ő reménykedik, olyan módon változzanak meg. És ki itt ez az özvegyasszony, mit tudhatunk meg róla veled kapcsolatban? Az özvegyasszonyról mit tudhatunk meg? Ki ő? Hát ő az, aki te vagy, akitől távol van, akit szeret, aki az ő szívének a választottja. Ugye kijött rá a katonatiszt, a szerelem és a szerelmes nő lapja. Ezért kérdeztük meg, mert éreztem, hogy a felszínes, nincsenek érzéseim, dolgok mögött azért valójában vannak. Méghozzá nagyon-nagyon mély érzések vannak, és nagyon magányos nélküled. Egyenlőre akkor itt most lezárom, mert ez így eléggé elhúzódott, ez a kirakás. Köszönöm, ha kitartottál és megnézted. Köszönöm, ha lájkolsz, feliratkozol, és megírod azt, hogy neked mennyire tetszett. És akkor hozok egy másikat, amelyikben folytatjuk azt, hogy milyen várható, milyen lépések várhatók tőle, és mit tesz majd meg. Ez következik ezután. Köszönöm, és minden jót kívánok mindenkinek. Sziasztok!